A művésztelep záró kiállítása az emlékezés címet kapta, hiszen az alkotók két nagy makói képzőművészre, Balcsai Jenőre és a tavaly elhunyt Kocsis Imrére emlékeztek műveikkel. Az alkotó telepen hivatásos hazai és határon túli magyar alkotóművészek vesznek részt. Ez az idei művésztelep úgy gondolom, hogy az elmúlt 8 évre visszatekintve erős mezőnyt diktált, és az elkészült munkák, az alkotások összességében is nem csak egy számbeli, hanem egy minőségbeli szintet értünk el. Farkas Éva Erzsébet polgármester köszöntő beszédében elmondta, a művésztelep különös értéket képvisel a mai magyar kortárs képzőművészet életében, egyfajta sziget, mely makóiságával, természet közeliségével kiemelkedik a többi telep közül. Ebben az évben 11 alkotó munkálkodott Makón, vannak köztük visszatérő és új művészek is. Előbbiek közé tartozik Bodor Zoltán, aki rendszeresen a szabadban fest, gyakran lehet látni a Szent István tér környékén vászonnal és festőállvánnyal. Új alkotó Brioszka Marek szobrászművész, aki ugyan Makón tanít, ám a művésztelep munkájában első alkalommal vesz részt. Az idei művésztelepet Takács Márton kiállítása nyitotta meg, aki másodszor vesz részt az alkotótelep munkájában. A főként városi pillanatokat megörökítő festőművész vehette át a záró kiállításon Makóváros díját, ami ő maga is meglepődött. Ugye bár ez egy nagyon magányos tevékenység a festés, úgyhogy maximum megnyitókon találkozunk egymással. Itt viszont 3 hétig együtt élünk, és esténként beülünk valahova, megiszunk valamit, úgynevezett szakmázás zajlik, tehát nagyon építő, meg nagyon... Az ember egy kicsikét így fölpesdül, újra töltődik egy ilyen teleptől. A záró kiállításon egy másik díj átadására is sor került. A Kavics díjról minden évben a tábor résztvevői döntenek titkos szavazáson. Eredetileg ezt a művésztelep egyik alkotója kaphatja, idén azonban Feledi Balázs művészetíró kapta meg ezt. Amikor ezt megfogalmaztuk, hogy kik kapják, akkor az volt a kiindulás, hogy a telep résztvevői az alkotói közül kapja valaki, és hát tulajdonképpen ilyen értelemben én alkotó nem vagyok, de valóban nagyon meghatott, és nagyon-nagyon nagyra tartom, hogy a művészek mellettem döntöttek, mert tulajdonképpen alkotást jelent az is, hogy az ember értelmez, hogy az ember kapcsolatokat teremt mű és közönsége között, és hogy ezt ezek a barátaim ilyen nagyra értékelték, ez valóban elérzékenyítő. A Natura Maros menti művésztelep alkotóinak munkája augusztus 31-ig tekinthető meg a József Attila Múzeumban.